Ezen a Győr-Ladoméri területen hamarosan bölcsőde épül. A megyei területfejlesztési keretből mintegy 200 millió forint támogatást szavaztak meg. A településen jelenleg ebben az óvodában zajlik a bölcsődei szolgáltatás, ezt azonban az agglomeráció miatt kinőtte a község. Célunk az volt, hogy ne csak a nagyobb városok kiváltsága legyen ez a szolgáltatás, komoly népesség megtartó ereje van annak, hogyha kisebb településeken is igénybe vehetnek a fiatal családosok ilyen szolgáltatásokat. Ezzel egyébként támogatjuk a kormány családpolitikáját, másrészt pedig segítjük a munkaerőpiaci helyzetet is, hiszen hogyha egy édesanyja vissza tud menni dolgozni, mert a gyermekét biztonságban tudhatja, akkor egy főt azonnal nyer a jelenleg a megyében lévő munkaerőhiányos munkaerőpiac. Papné Kett Adrien, győrladaméri polgármester a témával kapcsolatban híradónknak azt mondta, nagyon fontos, hogy helyben, megbízható és kultúrált közegben tudhassák a szülők a csemetéiket. Jelen pillanatban van bölcsődei szolgáltatásunk, a helyi óvodában, egy háromcsoportos óvodában lett kialakítva a bölcsődei ellátás. Jogszabályoknak természetesen megfelelünk, de az új épület már a mai modern igényeknek megfelelően olyan színvonalon fog épülni, ami valóban a bölcsődei gyermekeknek is a minőségi nevelését is lehetővé teszi. Az előkészületek már zajlanak, ezzel a fejlesztéssel nem csak a bölcsődei férőhelyek száma fog jelentősen növekedni, hanem a település vonzereje is növekedhet a fiatal családosok körében.